A Paraguayi Köztársaság egy Dél-Amerika középső részén fekvő állam. Bolívia mellett ez a kontinens másik tengerpart nélküli országa. Hogyan tüntették el a világ legnagyobb vizesését 2 hét alatt? Miért van egy tengerpart nélküli országnak haditengerészete? Valóban Paraguayban alapították meg a világ első szocialista közösségét még a 19. században? Ezekre a kérdésekre is megkapod a választ, és még számos érdekes dolgot megtudhatsz Paraguayról, erről az egzotikus, változatos kultúrával és történelemmel rendelkező, mégis kevésbé ismert országról. A latin népekről sok embernek az elsők között a bikaviadal ugrik be. Azt már kevesebben tudják, hogy kétféle bikaviadal létezik, a spanyol és a portugál típusú. A spanyol esetében megölik a bikát az arénában, míg a portugálnál nem bántják az állatot. Dél-amerikai országaiban inkább a spanyol típusú elterjedtebb szemben a portugállal. A többségükben azonban már egy ideje mindkét fajtát betiltották. Paraguay is ezek közé az országok közé tartozik. Ez azonban nem jelenti azt, hogy nincs az országban bikával kapcsolatos rendezvény. Ez nem más, mint a Toro Candil, magyarul a gyertyás bika, ami egyfajta népi játék vagy színpadi előadás, amelynek középpontjában egy bikát jelképező, fából vagy kartonból készült, ember által viselt szerkezet áll. Erre a szerkezetre különféle pirotechnikai eszközöket, például petárdákat, rakétákat vagy tűzijátékokat erősítenek. A bika általában egy hosszú rúdon vagy vászháton van, amelyet egy szereplő, legtöbbször férfi a vállán hordoz. Sötétedés után indul a mulatság, amikor meggyújtják a pirotechnikai eszközöket. A gyertyás bika elkezd szaladgálni a tömegben, miközben sziklákat és tűzijátékot lövel ki magából. A nézők, főleg a gyerekek és a fiatalabbak szórakozva menekülnek, vagy éppen közel akarnak kerülni az izgalmas bikához. A cél nem a félelemkeltés, hanem az öröm, a nevetés, és hogy mindenki jól érezze magát, ugyanis az eseményen nagy mennyiségű alkoholt is fogyasztanak a résztvevők. Ugyanakkor veszélyeket is rejt magában, főleg ha nem biztonságosan történik a meggyújtás. A hagyomány célja a közösség összekovácsolása, a fiatalok bátorítása és a régi falusi játékok újraélesztése. Bár egyre ritkábban tartják meg, főleg a tűzveszély és biztonsági aggályok miatt egyes régiókban még mindig rendszeres része a júniusi falusi ünnepeknek. Hasonló népszokás létezik Mexikóban és Peruban is, de a paraguayi változat különösen látványos a tűzijátékokkal és a közönségbe futó bikával. 1917. október végén a Lenin vezette bolsevik forradalom megdöntötte a cár hatalmát, létrehozva ezzel a világ első szocialista országát. Az ideológiai alapot Karl Marx tanításai nyújtották. Ez viszonylag közismert tény. Vannak azonban olyan történészek, akik szerint nem akkor a 20. században jött létre az első szocialista ország, hanem jóval hamarabb. Azelőtt még mielőtt Lenin megszületett volna, és azelőtt, hogy Marx egyáltalán papírra vetette volna a kommunista kiáltványt. Ez az ország a 19. századi Paraguay. Az elméletet természetesen igyekeznek alátámasztani. José Gaspar Rodríguez de Francia ügyvédként kezdte pályafutását. Már egyetemi tanulmányai alatt nagy hatást gyakoroltak rá a felvilágosodás és a francia forradalom eszméi. Felháborította az a bebetonozott társadalmi rendszer, amit a spanyolok kényszerítettek az országra. A hierarchia csúcsán természetesen a gyarmatosítók álltak, az alsóbb szinteken pedig az őslakosok, akik mérhetetlen nyomorban éltek, miközben az európaiak hatalmas vagyont halmoztak fel és irányították a teljes országot. Gondolta, politikusként többet tehetne, mint jogászként, így képviselőként sikeresen bejutott az ottani törvényhozásba. 1913. októberében Paraguay végre lerázta magáról a spanyol rabigát, azonban egy meglehetősen zűrzavaros időszak következett. 1814. október 1-én a kongresszus diktátori hatalommal ruházta fel egy 3 éves időtartamra, korlátlan hatalommal. Maga a diktátor intézménye az ókori Rómából származik, ahol válságok idején szintén kineveztek egy diktátort, hogy gyorsabban hozzon döntéseket. A hivatali ideje fél évre szólt, és ez idő alatt gyakorlatilag korlátlan hatalma volt. Gondolom már kitaláltad, hogy mi történt Dél-Amerikában. Francia az első naptól kezdve igyekezett bebetonozni a hatalmát, lehetőleg
főleg élete végéig, ami sikerült is neki, így 3 helyett 26 évig állt hazája élén. Francia 1814-ben olyan törvényt hozott, melynek értelmében a spanyol származású lakosok csak meszticekkel, őslakos indiánokkal és felszabadított afrikai rabszolgákkal házasodhatnak össze. Így akarta megszüntetni a faji különbségeket és megszilárdítani a hatalmát. 1820-tól kezdve több fokozatban elkezdte államosítani, majd újraosztani a földeket. Először az árulónak minősített lakosok földjeit vette el, utána az egyházét, majd a befolyásos földbirtokosokét, végül a használaton kívüli parlagon heverő földekre tette rá a kezét. Bár ez utóbbinak még valamilyen szinten értelme is van. A földeket ezután felosztotta és a szegényebb réteg tagjai között osztotta szét, de lehetőség volt kisebb-nagyobb területek kibérlésére is, már ha valakinek volt rá elég pénze. Ennek eredményeként Paraguay teljesen önellátó lett búza és cukornát termelésben. A diktátorok egyik legnagyobb ellensége a gondolkodni képes ember, ezért Francia a felsőoktatást is megszüntette, arra hivatkozva, hogy az arra szánt pénzt a hadseregre kéne fordítani, hogy megvédhessék az országot a külső ellenséggel szemben. Ugyanakkor számtalan magániskolát is létrehozott szerte az országban, melyek nagy mértékben csökkentették az írástudatlan lakosság arányát. Paraguay közel 2,5 évtizedig teljesen elszigetelődött a világ többi részétől, és csak minimális kereskedelmi, illetve diplomáciai kapcsolatokat tartott fenn. Ahogyan az lenni szokott, a diktátor halála után a rendszere általában kártyavárként omlik össze. Paraguayban is ez történt, miután Francia 1840-ben meghalt. Megítélése a mai napig igen ellentmondásos. Sokan egy felvilágosult, előrelátó vezetőként tekintenek rá, aki igyekezett felszámolni a társadalmi egyenlőtlenségeket, míg mások szerint egy elnyomó népnyúzó diktátor volt. Furcsa lehet, hogy egy tengerpart nélküli országnak haditengerészete legyen, mégis több ilyenről tudunk. Kazaksztán és Azerbajdzsán a Kaszpi-tengeren állomásoztat katonai erőket, ami valójában egy hatalmas tó. Ezek az erők azonban nem elkülönített katonai egységek, hanem más fegyveres egységek részeként működnek. Vannak olyan országok is, akiknek tényleg külön haditengerészetük van, annak ellenére, hogy katonáik csak néhány folyón vagy tavon dolgozhatnak. Bolíviának például bő 200 éve még volt tengerpartja, azonban a csendes-óceáni háborúban ezt elveszítette. Az ország sosem felejtette el ezt a vereséget és megtartotta a haditengerészetét, noha nem volt hol állomásoztatnia. Ezt a problémát azonban megoldották, és újra telepítették a flottájukat a Peruval határos Titicacatavon. Azonban van ennél furcsább történet is, Paraguaynak ugyanis sosem volt tengere. Azonban mivel a gazdasága a Paraná és a Paraguay folyóktól függ, ezért az ország fenntart egy haditengerészetet. Ma 2500 matróz, köztük 500 tengerészgyalogos védi a nemzet folyóit. A haditengerészet 34 hajóból áll, melyek nagy része már több évtizede szolgálatban van. A legrégebbit 1908-ban építették, és a mai napig járja a folyókat. A flottába a vontatóhajók, uszályok, szállítóhajók és az elnöki jacht is beleszámít. Az alaptréning után a tengerészek az argentin vizeken szerezhetnek gyakorlatot. A magasabb rangú tiszteknek lehetőségük van, hogy brazil és amerikai továbbképzéseken vegyenek részt. A dél-amerikai országokban számtalan őslakos indián nyelvet beszélnek a helyiek. A több száz éves gyarmati időszaknak köszönhetően a spanyol azonban szinte teljesen kiszorította ezeket a nyelveket a hétköznapi életből, és csak az elszigetelt közösségekben maradtak fenn. Paraguayban azonban egészen más a helyzet. Nyilván itt is a spanyol a hivatalos nyelv, azonban a guarani teljesen egyenrangú vele, így az ország valóban kétnyelvű. Ennek kulturális oka is van. Évszázadokig az elit nyelve volt a spanyol, míg az elnyomotta ki a guarani. A nyelv ismerete az ellenállás és a nemzeti identitás része lett. A felmérések szerint a paraguayiak közel 2/3 mindkét nyelvet beszéli. A fiatal paraguayiak szerint a guarani nyelv ismeretével spirituálisan is közelebb érezhetik magukat az őseikhez. Az országban a nyelvnek még hivatalos ünnepnapja is van, amit augusztus 25-én tartanak. 1992-ben ezen a napon lépett hatályba az ország új alkotmánya, ami a spanyol mellett a guaranit is hivatalos nyelvként ismerte el.
A 19. század végén a társadalmi egyenlőtlenségek és a munkásjogokért vívott harcok időszakában William Lane, ausztrál újságíró és szocialista aktivista radikális ötlettel állt elő. Egy új, igazságos társadalmat akart létrehozni. Úgy vélte, hogy Ausztráliában nem lehet elérni az ideális munkás paradicsomot, ezért teljesen új közösséget akart alapítani, méghozzá külföldön. Lane Paraguayt választotta, mivel az ország vezetése nyitott volt a bevándorlásra, különösen a fehér, keresztény és munkaszerető telepesekre. Paraguay ekkor még a háborús pusztítások után volt, és az elnéptelenedett területekre keresett új lakosokat. A kormány ingyen földet és támogatást ígért a betelepülőknek. 1893-ban 238 ausztrál kivándorló indult el Dél-Amerikába Lane vezetésével, hogy megalapítsák új Ausztráliát. A közösség alapelvei a következők voltak: közös tulajdon, szigorú munkafegyelem, alkoholtilalom, faji homogenitás, vagyis csak fehéreket fogadtak be maguk közé, és a társadalmi tisztaság, ami azt jelentette, hogy tilos volt a vegyes házasság. Az idealista elképzelések azonban hamar szembe kerültek a valósággal. Több problémával is szembesültek az ausztrálok. A telepesek nagy része már az elején megszegte az alkoholtilalmat. A vegyes házasság sem volt idegen tőlük, ugyanis elég sokan paraguayi nőket vettek feleségül. Voltak személyes ellentétek is bőven. Lane hiába hirdetett egyenlőséget, a valóságban meglehetősen autoriter módon vezette a közösséget, ami nyilván nem tetszett nekik. Ez végül a kolónia széteséséhez vezetett. Lane elhagyta a kolóniát és egy másik telep létrehozásába kezdett, de az sem volt sikeres. Az eredeti új Ausztrália közösség egy része Paraguayban maradt és beleolvadt a helyi társadalomba. Mások visszatértek Ausztráliába. Az egykori kolónia helyén ma is élnek olyan családok, akik részben ausztrál származásúnak vallják magukat. Paraguayban létrehoztak egy múzeumot, amely új Ausztrália emlékét őrzi. Paraguay lobogójának vörös színe a hazafiságot, a bátorságot és az egyenlőséget, a fehér az egységet, a békét és a tiszta gondolatokat, a kék pedig a szeretetet, a józanészt és a szabadságot jelképezi. Első ránézésre szinte teljesen megegyezik Hollandiáéval. Az európai ország zászlajának színárnyalata azonban jóval sötétebb, és címer sincs rajta, mint a dél-amerikain. Pont ez a címer teszi különlegessé a zászlót, ugyanis ez az egyetlen nemzeti lobogó, aminek különbözik a két oldala, mivel két különböző címer van rajta. Az előlapján az ország nemzeti címere található, ami egy sárga ötágú csillagból és az azt körülvevő zöld pálmalevélből és olajfalevélből fönt koszorúból áll. A címert a Paraguayi Köztársaság felirat veszi körbe. A hátlapján a kincstár pecsétje található, egy sárga oroszlán és egy boton lévő vörös frígiai sapka, amely a szabadság megvédését jelképezi. A béke és igazság feliratot is feltüntették rajta, amely az ország nemzeti mottója. Brazília és Paraguay határán van egy tó, az Itaipu, amely nagyjából kétszer akkora, mint a Balaton, és ahhoz hasonlóan rendkívül népszerű turista célpont. 40 éve ez a tó még nem létezett, és a helyén a világ egyik legnagyobb vizesése, a Guaíra zuhatag állt. Arról, hogy pontosan mekkora volt a Guaíra, ellentmondó információk maradtak fenn, az biztos, hogy a Paraná folyó bő 4800 méter széles volt itt, és 40 méteres mélységbe zúdult le a vize 18 kisebb-nagyobb zuhatagon keresztül. Na de hogyan kell ezeket az adatokat elképzelni? A Duna szélessége Budapesten a Lánchídnál 350 méter, szóval nagyjából 18 Dunát kell elképzelnünk egymás mellett, hogy megkapjuk a Guaíra vizesés szélességét. A zuhatag 40 méteres magassága 13 emeletnek felel meg. A Guaíra lenyűgözően hatalmas volt, a korabeli feljegyzések szerint a lezúduló víz dübörgő hangját 30 kilométeres távolságból is lehetett hallani. Már az 1960-as években felmerült a brazil és a Paraguay kormány részéről, hogy a határfolyó Paraná ideális lenne mindkét országnak egy hatalmas vízi erőmű megépítésére. 1966-ban aláírták a szándéknyilatkozatot. Ezután 7 évnyi alkudozás következett, végül aláírták a szerződést. Innen már csak 2 év kellett, hogy 1975-ben elkezdődjön az építkezés. Ekkor már mindenkinek világos volt, hogy a vizesésnek megpecsételődött a sorsa, mert pont az erőmű víztározójának tervezett helyén áll, és el fog tűnni a felduzzasztott vízszint alatt. A természetvédők és az őslakosok tiltakozása ellenére 1978-ban elterelték a Paranát, és miután kiszáradt a folyómeder, felhúzták a hatalmas duzzasztógátat. 1982. októberében aztán visszaengedték a folyót az eredeti medrébe, és elkezdték feltölteni a víztározót.
Mivel a Paraná vízállása akkor kifejezetten magas volt, és nagy esőzések voltak a környéken, a tározó 2 hét alatt megtelt, a vízszint 100 métert emelkedett és elnyerte a Gairát. Így jött létre az Itaipu, aminek az átlagos mélysége ma 20 méter, de egyes helyeken eléri a 170 métert is. A vízi erőmű az 1984-es indulásakor a világ legnagyobbjának számított, azóta Kínában épült 2 még ennél is nagyobb erőmű. 1886-ban Bernhard Förster, a meglehetősen antiszemita német tanár és felesége Elisabeth Förster Nietzsche, aki a filozófus Friedrich Nietzsche húga volt, elindultak Paraguayba, hogy megalapítsák a tökéletes német települést a dél-amerikai dzsungelben. Céljuk az volt, hogy egy fajilag tiszta árja közösséget hozzanak létre, mentesen a korabeli német társadalom romlott értékeitől és a zsidó befolyástól. Ez a gondolatvilág később a nemzeti szocialista ideológia előfutára lett. Úgy látszik, hogy a 19. századi Paraguay mágnesként vonzotta a zakkantakat, mert nem csak a komcsik, de a nácik is otthon érezték itt magukat, csak ekkor még nem ez volt a nevük. Försterék 14 német családot toboroztak, akik 1887-ben Nueva Germániában, egy félreeső, nehezen megközelíthető területen telepedtek le Paraguay keleti részén. Az elszigeteltséget szándékosan választották, hogy távol maradjanak más népek és kultúrák befolyásától. A helyszín kiválasztása teljesen alkalmatlan volt nagyobb település fenntartására, a trópusi betegségek, a rossz infrastruktúra és az ellátási nehézségek gyorsan megtizedelték a közösséget. A gazdasági önellátás sem működött, a német telepesek lelkesedése így igen hamar elillant. A kolónia bukását látva Bernhard Förster 1889-ben öngyilkos lett. Felesége Elisabeth rövid ideig még vezette a települést, de 1893-ban visszatért Németországba, és később testvére filozófiáját saját politikai nézeteinek szolgálatába állította. Ő lett Nietzsche műveinek fő terjesztője, de munkássága súlyosan torzította a filozófus eredeti gondolatait. A kolónia formálisan nem szűnt meg, de eredeti célja teljes kudarcot vallott. Nueva Germánia ma is létezik Paraguay San Pedro tartományában. Bár már elvesztette eredeti német jellegét, néhány család máig német eredetű, és vannak, akik beszélnek egy archaikus német dialektust is. Nem csak José Gaspar Rodríguez de Francia volt az egyetlen diktátor, aki alaposan megkeserítette a paraguayiak életét. De míg az ő számlájára pozitív intézkedéseket is igyekeznek felírni, addig az egyik utódja felfoghatatlan méretű pusztítást szabadított az országra. 1841-ben Carlos Antonio López került Paraguay élére, aki szintén élete végéig megőrizte hatalmát. 1862-ben a fia Francisco Solano López lett az ország új vezetője. Francisco már gyerekkorában is hatalmas Napóleon rajongó volt, és az volt a legnagyobb álma, hogy Paraguay császára legyen, és hogy uralma alá hajtsa a dél-amerikai kontinens nagy részét. López ezt háborúval akarta elérni, ami nem bizonyult túl jó ötletnek, ugyanis szinte mindegyik szomszédjával összerúgta a port. 1864-ben Brazília és Uruguay háborúba keveredtek egymással. Mivel Uruguay López közeli szövetségese volt, a diktátor felszólította a jóval nagyobb és erősebb szomszédját, hogy fejezze be a háborút. A brazilok erre nem voltak hajlandók, ezért López seregei elfoglaltak néhány határmenti gyémántban gazdag tartományt. Mivel Argentína nem engedélyezte, hogy területén paraguayi csapatok vonuljanak át, López nekik is hadat üzent és elfoglalta 2 tartományukat. Ekkor húzta ki alaposan a gyufát a szomszédainál. 1865-ben Brazília, Argentína és a brazil bábkormány által irányított Uruguay szövetséget kötött, és úgy döntöttek, hogy leradírozzák Paraguayt a térképről. Ez a 3-as szövetség háborúja néven vonult be a történelembe, és az egyik legvéresebb fegyveres összecsapás lett. Ahogyan az várható volt, Paraguay nem bírt a hatalmas túlerővel, és a vérengzés közel 5 évig tartott. Lópezt végül 1870. március 1-én elfogták és felajánlották neki a megadást. Ám ő ehelyett a brazil tisztekre támadt, ezért egy katona a helyszínen nagyon lőtte. Utolsó szavai állítólag ezek voltak: a hazámmal együtt halok meg. Ez a kijelentés egyáltalán nem volt túlzás, Paraguay ugyanis gyakorlatilag halott volt. Az 5 évig tartó vérengzés, illetve éhínség következtében az 1,4 milliós ország elveszítette férfi népességének 80%-át.
A megmaradt 220 000 fős lakosságban drasztikusan megváltozott a nemek szerinti arány. Mindössze 28 000 férfi maradt életben a 190-200 000 nő mellett, akiknek többsége aggastyán, gyerek vagy rokkant, munkaképtelen személy volt. Az egészséges, nemzőképes férfiak száma tehát drasztikusan lecsökkent. Az ország gazdasága, amely korábban virágzó és stabil volt, most hirtelen megsemmisült. Megfelelő munkaerő gyakorlatilag nem akadt, odavesztek a hivatalokat irányítani képes tisztviselők, jogászok, a rend fenntartására nem volt katonai erő, sem az azt irányító tisztek. Orvosok, tanárok, egészségügyi ellátás és oktatás sem volt az országban. Paraguayt ezért egy ideig kénytelenek voltak a brazilok irányítani. Bár a harcok végeztével az új kormányok a bevándorlás támogatásával elindították a népesség növekedést, az ország csak 1948-ra ért el a háború előtti lakosságszámot. Azért viszonylag normális közösségek is érkeztek Paraguayba. Ilyenek voltak a menoniták, akik az anabaptista reformmozgalomból erednek, amely a 16. század elején Németalföldön és Svájcban bontakozott ki. Nevüket Menno Simons holland reformátorról kapták. A közösség tagjait üldözték Európában, ezért szétszélettek a nagyvilágban. Az első menonita telepesek Kanadából érkeztek Paraguayba 1927-ben. A paraguayi állam lehetőséget biztosított nekik arra, hogy a Gran Chaco nevű területen telepedjenek le. A Gran Chaco egy hatalmas pusztaság, amely Paraguay területének nyugati felét lefedi, de átnyúlik Argentínába és Brazíliába is. A terület meglehetősen gyéren lakott, az ország lakosságának körülbelül 5%-a él itt. Ez a nyugati féltek egyik legkevésbé feltérképezett része, ahol magas páratartalom, barátságtalan klíma és az ivóvíz hiánya várja a letelepedőket. Sok menonita halt meg itt a vízhiánytól, az alultápláltságtól és a betegségektől, míg voltak, akik inkább visszamentek Kanadába. Az itt maradók azonban nem adták fel és virágzó mezőgazdasági, valamint tejipari gazdaságokat hoztak létre. Ma az ország tejtermelésének körülbelül felét ők adják. Emellett a marhatenyésztésből és a gyapott termesztésből is kiveszik a részüket. A menoniták nagyon zárt közösséget alkotnak, olyanok, mintha egy külön állammal rendelkeznének Paraguayon belül. Vannak saját iskoláik, templomaik, üzleteik, egészségügyi intézményeik, de még bankjaik is. A településeik gyakorlatilag önellátók. A közösségek fő nyelve a német, de már sokan beszélik a spanyolt és a guaranit is. Nagyon vallásosak, a Biblia tanításait követik, sokszor konzervatív öltözködés és nemi szerepek jellemzik őket. A legjobban az amisokhoz lehetne hasonlítani őket, azonban velük ellentétben nem vetik meg a modern technológiát, amit a mezőgazdaságban is alkalmaznak. A lehető legkevesebb kapcsolatot tartják a külvilággal, és szigorú szabályok szerint élnek. Nagyjából minden tilos számukra, ami a normális embereknek egy minimális örömöt okoz.